Sok szeretettel üdvözöllek titeket ezen a csütörtök esti rendhagyó élőadáson, hiszen ismét egy élő nyelvvizsgát fogunk végignézni, akár csak tettük ezt valamikor novemberben, amikor egy C1, azaz egy felsőfokú nyelvvizsgát láthattatok élőben, mégpedig egy language search nyelvvizsgát, ezt fogjuk ma is megnézni, most azonban B2, azaz középfokon, úgyhogy üdvözlök mindenkit, és kérem, hogyha láttok, hallotok, akkor jelezzétek, hogy elindult az adás, és láttok mindent, és megy minden. Picit várok, hogy lássam. És látom, hogy a YouTube-on már elindult, a Facebook. Látom, hogy megy az adás, vagy nem megy az adás. Ezért várunk még egy picit, hogy elindult-e. Úgy látom, hogy a Facebookon egyébként nem indult el az adás. Megjött már Anita is, Gábor is, és mindenki a Facebookra jelentkezik be. Én arra vagyok kíváncsi, hogy vajon láttok-e minket a Facebookon. Biztos, akkor megosztom itt a linket, mert olyan, mintha ott nem indult volna el. Egy pillanat, megosztom itt is. Na hát megosztottam, hát ha most ott is elindul, hát elnézést itt a kis ügyetlenkedésért. Azt mondják, hogy minden oké, látnak, hallatok, de csak a YouTube-on látnak, hallanak minket, a Facebookon valamiért nem indult el. Remélhetőleg most így megosztva ott is látni fogják. Úgyhogy nekifutok még egyszer. És üdvözlök mindenkit csütörtök este itt az élő adáson, ahol egy B2 középfokú nyelvvizsgát fogunk letenni élőben, vagyis nem együtt fogjuk letenni, hanem bátor vizsgázónk fog nekifutni ennek a feladatnak, hogy be is hívom a vendégeket az adásba. Érkezik hozzánk Kriszta, Tóth Kriszta, szia! Veled már találkoztunk a múltkor, a Language Search Nyelvvizsga Központ szakmai vezetője vagy és nyelvvizsgáztató, illetve itt van velünk Joán, a bátor vizsgázó. Úgyhogy először téged kérlek, hogy mutatkozz be pár szóban, pár mondatban, mit lehet róla tudni, hány éves vagy, mióta tanulsz angolul, miért pont angolul tanulsz, és hogyan választottad ezt a nyelvvizsgát. Elsősorban köszönöm szépen a meghívást, másrészt viszont Srikjal vagyok, 15 éves vagyok, a Borna Péter gimnáziumban tanulom. Az angolt egészen első osztály óta, most 10-es vagyok. Azért választottam a language-et, mert úgy gondolom, hogy ez a legmegfelelőbb számomra egy minden szempontból. Ez személyes kedvencem. Meg tudod mondani, hogy miért? Úgy gondolom, hogy rengeteg segítséget kapok ettől a bizonyos, hát így a language search magától, tényleg ezzel a rengeteg videóval az oldalon, és különböző fokozatokat is körülír, és elmondja részletesen, és vannak videók is, amik bemutatnak rendes szóbeli vizsgákat. Hát most majd nem sokára te videódat nézhetik meg a vizsgára készülők, hogy hogyan is kell felkészülni egy remélhetőleg sikeres vizsgára. Kriszta, téged kérdezlek, hogy mesélj nekünk, ahogy a múltkor elmondtad, hogy néz ki, miből áll egy felsőfokú nyelvvizsga, hogy egy kicsit bemutatnád nekünk a középfokot is, hogy miben különbözik a felsőfoktól, milyen részekből áll, és melyik részen mit kell csinálni. Igen, köszönöm szépen Lóri, Joának is köszönöm, hogy itt van velünk, köszönöm, hogy itt lehetek. Természetesen nagyon szívesen elmondom, hogy mi a különbség, és hogy néz ki nálunk egy B2-es nyelvvizsga. Nagyon hasonlít a felépítése egyébként, kicsit rövidebb, mint a C1, ezt azért lehet gondolni, ugye, hogy a témák sokkal komplexebbek a C1-en, úgyhogy itt ez egy rövidebb vizsga. Az első feladat részben általános témakörökből fogunk kérdezni,
Ezek a témakörök hasonlóak egyébként a C1-hez, de sokkal kevésbé komplexek, és azt meg kell jegyeznem, hogy soha nincs olyan téma, ami felkavaró lenne, vagy különösen nagyon speciális tudást igényelne. Követjük a nemzetközi trendeket, és ahhoz igazodva az egyszerű hétköznapi témakörökből fogunk kérdezni. A második feladat részben hétköznapi szituációkat kell megoldani a vizsgáztatóval, a vizsgázónak. Ezek is olyan dolgok, amik a mindennapi életben előfordulhatnak, ott azt nézzük, ugye, hogy mennyire sikerül a megfelelő hangnemben megszólítani valakit, és ezeket a hétköznapi élő helyzeteket hogyan kezeli a vizsgázó. A harmadik feladatban majd fogjuk látni, hogy egy input alapján kell valamilyen programot, közös programot egyeztetni a vizsgáztatóval, itt pedig azt fogjuk nézni, hogy milyen kommunikációs eszközökkel sikerül megegyezésre jutni a másik beszélővel. Az utolsó feladat részben már egyedül dolgozik a vizsgázó, ott egy monológot várunk egy adott témában, és aztán néhány follow-up kérdéssel fogjuk lezárni a vizsgát. Hát nagyon köszönöm. A többi nyelvvizsgához képest a témák azok nagyjából megegyeznek, vagy nálatok bár azt mondtad, hogy hétköznapi témák fordulnak elő a B2-es szinten, tehát hogyha valaki azt mondja, hogy így általánosságban készül egy B2-es nyelvvizsgára, akkor hozzátok is fel tud készülni, vagy vannak nálatok speciális témák, témakörök, amire fel kell készülni, vagy amire figyelni kell? Köszönöm, csak azok a témák vannak, amik a közös európai referenciakeret témaköreiben is benne vannak, és minden nyelvvizsgán előfordulnak, tehát különösebb extra témára nem kell számítani, főleg a B2-n ugye nagyon figyelünk erre, és még külön átfuttatjuk egy standardizáción, megfigyelésen, próbán, hogy mindenképpen olyan legyen, ami igazodik a mi populációnkhoz, mert a legfiatalabbak szokták a B2-t választani, és akkor figyelünk arra, hogy érdekes témák legyenek, és hétköznapiak tényleg, ami őket is foglalkoztatja. Mi az átlag korosztály, mert hogy Joel nagyon fiatal, 15 éves, hogy gyakori, hogy ilyen fiatalok jelentkeznek a nyelvvizsgára, vagy ezért idősebbek szoktak inkább vállalkozni erre a megmérettetésre? Igen, leginkább középiskolásokat látunk. Van egy olyan tendencia most, hogy megfigyeltük, hogy egyre fiatalabbak jelentkeznek hozzánk, és aztán utána jönnek C1-re. Úgyhogy szerencsére már ez a B2, ez egy kicsit hamarabb eljön, úgy tűnik. Valószínűleg azért, mert ugye az internet nyelve az angol, és hozzá vannak szokva a gyerekek, hogy hamar elkezdenek tanulni. Van valamilyen alsó korhatár? Tehát a jelentkezőknek meg van szabad, hogy hány éves kortól lehet jelentkezni, mert mondjuk alatta mondjuk junior nyelvvizsgátok van, vagy egy 13 éves is jelentkezhet hozzátok? 14 éves jelentkezzen, és azt figyeltük meg, hogy azért némi élettapasztalat kell ahhoz, hogy meg tudjuk beszélni ezeket. 15 évesen már. Igen, Joel majd meg fogja mutatni, hogy 15 évesen is lehetséges, igen, ha valaki olvasott és készült, de azért ugye az életben való jártasság mindenképpen szükséges, mert fogjátok hallani a kérdésekben, mert természetesen a felkészülés, a felkészítés során is látjuk, hogy könnyebb dolgunk van akkor, hogyha már valaki volt esetleg ilyen helyzetben, olvasott eleget, látott ilyen filmeket, és így tovább. Szeretettel várjuk persze a nagyon kicsiket is, de nekik ott van a nyelvvizsga, a kicsiknek való. Oké, hát akkor, ha készen álltok, szerintem bele is vághatunk akkor a Nyelvvizsga nyelvvizsga központ B2 középfokú szóbeli nyelvvizsgájába, és akkor nézzük az első feladatot. Megpróbálom azért előtte még egy pár szóval összefoglalni azt, hogy az élő vizsga úgy történik, hogy van még ott egy kolléga, akivel váltjuk egymást, és akkor aki kérdez, az interlokutor kommunikál a vizsgázóval, a másik kolléga általában adminisztrál, és aztán cserélnek a következő vizsgázóhoz, és szeretném volna elmondani, hogy próbálom tartani azt az időintervallumot, ami valójában történik, jó? Hogy érzékeljük, hogy körülbelül... Mennyi idő nagyjából egy vizsga? Az első feladat 3 perc, a második is 3, a harmadik is, és az utolsó körülbelül 4 perc, tehát összesen olyan 13 perc körülbelül a B2. Oké, nagyon szépen köszönöm, és akkor kezdhetjük is. Okay, so let's get started, Joel, if you are ready. I'm ready. Okay, thank you. So exam begins. Hello, my name is Krista Tóth. Can you spell your family name for me, please? Yes, Schrick. Thank you. Where are you from? I'm from Hungary. Thank you. Now, in part 1, I'm going to ask you some questions about yourself and your ideas. The first topic is music. What would be the ideal concert for you?
I think the ideal concert for me is when I gather around some of my friends and families and closed ones, and I just bring them to the whole concert. We have a really great time, and afterwards, maybe we can have a gathering at home, like a great program. The next topic is education. What aspects of your education do you consider most useful in everyday life? In my opinion, it's is the language, because I meet a lot of people that are from another country, and for example, and I cannot talk to them in Hungarian, so we must have a conversation in English. So we only can talk in English and have a decent conversation. The next topic is shopping. How do you think shopping methods will be different in 10 years' time? I think, well, now in our usual daily life, we are just going to the market or the little shops and just do the groceries for ourselves. But I think in few years in the future, or 10 or decades in the future, maybe we will have delivery in everywhere in the world. So we just order the needs for ourselves, and they just bring it to our house. And the next topic is going to be family relationships. Who do you take after in your family in personality? I think I take after my mother for most of the part, because she's quite more gentle than my father, and you can have more deep conversations with my mom than my dad, and I think I'm really great at that, to have a deep conversation with someone. Thank you. Now, part 2. We are going to role play some situations, and I want you to start or respond. The first situation is we are housemates. I start. Why do you always leave the kitchen in such a mess? Because I always forgot to put the things after myself. I'm really sorry about it. That's all right. I know you are having a hard time at school, but can we perhaps talk about some sort of a system to solve this? Maybe once a week, or our daily, like we can make a system like on Monday, on Wednesday, on Friday, and on Sunday, I do the dishes and I clean up around the kitchen. On the other days, you will have to do this part, and yes. That's a very good offer, thank you. We have a deal. And you can save up for a dishwasher. How about that? Yes, that's a really great idea. Okay, thank you. And now you have a rest, and I will do it. Okay? Okay, thank you so much. That's all right. Now, let's move on to the next situation, okay? I'm your teacher, and you want to leave the course before the end. You start. I'm really sorry, but I really need to leave the class a few minutes before, because I will have volleyball practice sooner in this day. I'm so sorry to hear that, because we have so many interesting tasks to do. Do you think this will happen on every occasion or just this once? Just this once, I can promise you that, and I will do the tasks for next lesson. Okay, thank you. No problem. Let's move on to the last one then. Okay, we are friends. We don't feel up to going out tonight. You start. I think maybe we should just stay home and watch some movies. I think I can order some pizza or something. How that sounds for you? Yeah, I'm a homebody. It's okay, but sometimes it's nice to socialize. Why don't you want to go out? Because I am really tired from school and everything. I had a lot of exams in this week, and I just want to relax at home. Oh, okay.
what kind of film would you like to see? Maybe the James Bond series. I think it's a really great action movie series, and I really love them. Oh no, which one? Please don't tell me that you want to watch with that English guy, you know, the latest one. I don't like him. Well, then maybe you should choose the other films. Ah, that's what I wanted to hear. Thank you. Okay. And pizza? Yes. Maybe we could order some of your and my favorites. Maybe. That sounds wonderful. Thank you. But please promise me that we will go out next week. Yes, I promise you that I won't have any exams. Okay. Thank you so much. Okay. Thank you, Joel. And Lori, can I ask you to share the third task, please? Of course. El kell, hogy tüntesselek hozzá egy kicsit titeket, és megmutatom, mert nem látszódna semmi a labból. Tehát a harmadik vizsgarésznél a vizsgázó, próbálom így mutatni, hogy látszódjon is valami belőle, kap egy lapot, amin a következő információk találhatók. Ezek azért fontos, mert ugye a feladat végrehajtásához használnia kell ezeket az információkat. Tehát a Candidates Task Sheet for Part 3, Candidates Copy, tehát ezt kapja meg maga a vizsgázó. Ugye nem tudom, hogy mennyire látjátok, ez egy camping holiday, anywhere we can find a place, akkor a clothes, t-shirts and shorts, footwear, walking boots, cooking, can make fire, food, themed food, and direction, GPS or mobile phone. Ez van a lapra írva, most a lapot eltüntetem, és visszahívom Krisztát és Joelt a stúdióba. És tehát ez a lap, amit akkor az előbb felolvastam nektek, hogyha nem látszódott olyan jól, van a candidate-nek a kezében, tehát ő ezt látja, várjátok, visszahozom magunkat így, és kezdődhet is akkor a harmadik feladat. Okay, thank you, Lori. Part 3. We are going to discuss something together. We are going on a camping holiday together and need to decide what to take. We both have some suggestions. Let's talk about our ideas and make some decisions. And you can see your ideas, Joel. I have some different ones. Please take 20 seconds to think about what you want to say. Mindennyian szolidárisak vagyunk, és mindannyian gondolkodunk 20 másodpercig. Okay, thank you. So Joel, please start. Okay, so I haven't been to camping lately in the past half a year, and I think it will be a really great time to spend in this weekend. I don't know, what is your opinion on this? Yes, absolutely. I'm up for that, and we could try. I'm not very good at that. I have never tried it in my life, but we can try it, I think. I'm used to hotels rather. But there's a really great place in the mountains not far from us. I think I have been camping there for quite a lot, but I think it's a really great view and it has everything you need with it. That sounds wonderful, although I'm afraid there might be some dangers in the mountains. So why don't we go to an official campsite? Oh, it's a really great idea. I have my second favorite camping spot is near Balatonfüred, the Balaton Lake. That sounds even better than the first one. So perhaps that would be nice for us. What kind of clothes do you think we should take? I think we should just take some kind of nice and comfy clothes like t-shirts and shorts and things that just these things that are really comfortable and we can walk around in it. Okay, great ideas. How about some waterproofs? Because anything can happen and the weather can change. Could you repeat that word, please? How about some waterproof clothes? Yes, that's a really great idea. I heard it will be raining this weekend, but in the day
after, like on Sunday or Saturday, I think it will be sun rising and great weather again. So it's a really great idea to bring waterproof clothes. Mm-hmm. Anything else that you would like to suggest? I think we should bring some kind of walking boots, because if we want to go up in the hills or the mountains, there will be really muddy, I think, after the rain. So that would be a really great. I totally agree with you. It's safer anyway because of the insects and possible accidents. Yes. We might slip. So I agree with you. Let's talk about cooking. I think it's really important to discuss what we will eat. And I suggest you take. Sorry, go ahead. I'm sorry. Well, I suggest I can make fire by myself, and we can break some tinned or canned food with us, so it lasts longer, and we can cook it easily. And I think personally, it's really great to have at a camping site. Okay. Well, I can't wait to try what you make. Although I think we should be very careful with the fire and look at the instructions. Probably there are some prohibited places, where we can't do that. Yeah, well, there is. I will actually bring my personal GPS for camping that detects the size where we can make fire and cook food there or anything like that. You seem to know a lot more about camping holidays than me, so I'm really happy that you will be the companion. So we should use a GPS and not a map. Yes, I think the map. Well, some kind of maps just says where you can put down fire or not, but I think some of these maps are really old, so we will be good with my GPS. Okay, thank you so much. I think we have agreed on most of the details. Thank you. Let's move on to part 4, okay? In this part, you are going to talk about something for 2 minutes, and your topic is the best film you have ever seen. And now you have 30 seconds to write some notes to help you. So your topic is the best film you have ever seen. Okay. Akkor hagyjuk egy kicsit tényleg gondolkodni, ki is kapcsoljuk az adásból, amíg gondolkodik a megoldáson, és Kriszta, addig téged kérdezlek, hogy csak nagyon röviden, és aztán majd a végén beszélünk róla hosszabban, hogy hogyan működik a pontozás. Például a nyelvtani hibákat milyen súlyozással pontozzátok, illetve aki, ugye mondtad, hogy 2 vizsgáztató van, az egyik jegyzeten, a másik beszél, tehát nyilván, hogyha vannak esetleges nyelvtani hibák, akkor ezt nem te jegyzeteled, hanem a vizsgáztató partner, ugye, aki követi szintén a vizsgázónak a mondatot. Az a helyzet, bocsánat, csak kicsit késik az adás, az a helyzet, hogy itt egy kicsit ki kell, hogy javítsalak, minden vizsgáról felvétel készül, és aztán a szakmai csapat, tulajdonképpen a Language Search-nél a sok marker, vizsgáztató, értékelő kolléga hallgatja meg a felvételt. Tehát ott a helyszínen nem történik pontozás, az interlokutorok nem értékelik a teljesítményt. Nekik ilyen facilitátori feladatuk van, hogy segítsék a vizsgát, és stresszmentesebbé tegyék, és végigcsinálják a vizsgázóval, és aztán beérkezik hozzánk a felvétel, és mi egy platformon ketten meghallgatjuk egymástól függetlenül a felvételt, egymástól függetlenül pontozzuk, a skálánk alapján, ami 0-tól 4 pontig terjed, és megfelelési sávokban gondolkodunk elsősorban, itt majd jó elértékelésénél elmondom a részleteket erről, és egy nagyon pontos, részletes skála alapján külön-külön pontozunk, és utána egyeztetjük a pontszámainkat, és ott nem az átlagot adjuk meg, hanem igyekszünk mindig a jobb pontszámot megszavazni, vitás esetekben pedig a szakmai vezető feladata az, hogy újra meghallgassa és értékelje a vizsgázót. Tehát a helyszínen nem értékelünk, csak a felvételre figyelünk. Ez azért is fontos, ugye, mert akkor nem látunk semmit, csak halljuk a felvételt, és csak arra tudunk figyelni, amit a vizsgázó. És a 2 javító, egymástól független javító, és a 2 jelenlévő vizsgáztató az ugyanaz, vagy összesen 4 emberről beszélünk? Összesen 4.
Néha 5, ha még a szakmai vezető is belehallgat, igen. Oké, majd erről a végén részletesebben beszélünk, most visszakapcsoljuk Joelt, aki felkészült a válaszadásra. Yes. So, the best film you have ever seen. So my favorite film of all time that I've ever seen is Before the Coffee Gets Cold. So this story takes place in Japan in the early 2000s in this small cafe shop. And this film is about different kinds of small stories because it has two parts, but it takes a lot of small stories and it wraps it all up in a film. So this film is about a cafe where you can travel back in time, and it's about this cafe has only one rule, or different kinds of rules, but the most important rule is you can only go back in time once and only at a special table. So when they bring out your coffee, what takes back you in time, you have to drink it out, and then it takes back to you or in time. Yes, while you're in the past or the future, you get another coffee, what you have to drink out before it gets cold, or after it gets cold, you'll be stuck there forever in that timeline. So basically, it's really hard decision if you want to go back in time. In these small stories, mostly people go back in time or forward who want to see their loved ones that they lost, or they just want answers. So I think it's a really great book, in my opinion, because not every ending has a great finale. Sometimes it just takes him back in time, and they get a really important message that they can take forward on their life. But sometimes they just don't get answers. And I think it really shows how life is supposed to go. You doesn't always get the perfect answers. You have to figure it out yourself. And this time machine won't change your life forever, or will. Thank you. Let me ask you some follow-up questions now. Okay. So, do you prefer to watch films alone or with other people? It depends on the film, because if it's a comedy, I rather watch it with friends or family, because it's a real. If I love laughing together with my friends and family, but if I'm watching a more serious film, I rather watch it alone, because I can figure out what can I adapt from that film to my life, or what won't I adapt. Tell me about the last time you went to the cinema. The last time I went to the cinema, it was with my father, and we watched the Mission Impossible 5th film, the last film that came out. It was, I don't know, few months ago. We had a really great time. I doesn't go out with my father quite a lot of time, because we have different kinds of interest in some kind of things. But it was a really great time together, I think. Thank you very much, Joel. That is the end of the exam. Thank you. Nagyon köszönjük, nagyon bátor voltál, hogy vállalkoztál élőben erre a vizsgára, és ki is kapcsolok most téged egy kicsit, majd a végén visszahívunk, hogy mesélj, hogy hogyan készültél fel, és Krisztát fogom kérni, hogy értékelje. Kicsit visszatérjünk az értékelés menetéhez. A
felvételt 2 kolléga hallgatja meg, és aztán megbeszélik a fotózást. Nagyon részletes. Úgyhogy most itt egyedül én nem lennék olyan bátor, hogy részletesen elmondom az összes pontját, inkább mondok egy sávot, hogy ők körülbelül hová teszik, jó? Mert a skála ugye 0-4 pontot ahogy mondtuk, és akkor matematikailag az 50%-os megfelelés azt jelenti, hogy 2 pontokat kell elérni. Azért Joel mutatott ennél feljebb lévő teljesítményeket is, úgyhogy ő egy olyan optimálisan megfelelt B2-nek mondható, főleg a vocabulary, tehát a szóképben. Volt azért főleg a korosztályához képest nagyon ügyes, minden témához hozzá tudott szólni. Láttuk, hogy nagyon ügyesen kommunikált, mindenhol tudta, hogy milyen hangnemben kell megszólítani, próbált ilyen valamiféle egyességre törekedni, mint a harmadik feladatnál különösen lehetett látni, hogy milyen ügyesen lavírozott, és olyan kommunikációs eszközöket használt, amivel végül is meg tudtuk oldani a feladatot. A második feladatban is ügyes volt, amikor a szituációkat kellett csinálni, ugye ott sem volt az, hogy kifulladt volna, és akkor nem tudtunk tovább haladni, hanem nagyon szépen adott értékelhető mondatokat nekünk, úgyhogy ennek nagyon örültem, ez gyakran elő szokott fordulni, hogy vagy a stressztől, vagy esetleg a felkészületlenségtől, vagy az ijegységtől, igen, valaki nagyon hamar leáll, de hát mi miután hallgatjuk a felvételt, csak arra tudunk pontot adni, amit hallunk, úgyhogy még a maximális jóindulat mellett is azért ez fontos megjegyezni, hogy minél többet hallunk, ugye annál jobban tudjuk értékelni a teljesítményt, nem szabad a hibáktól félni. Az értékelés során a hibák mindig az utolsó helyen szerepelnek, először mindig a pozitív tulajdonságokat nézzük meg, és aztán végül ránézzünk arra, hogy vajon a hibák, itt a B2-n konkrétan azt nézzük, hogy a hibák rontottak-e a kommunikáción, vagy nem. Szerintem Joelnél ezt nem lehetett érezni. Azt láttuk, hogy voltak visszatérő nyelvtani hibája, amiket időnként ki lehetett hallani, de ott valószínűleg a felkészülés során ő még nem tartott, hogy azokat esetleg kiküszöbölje. Ez gyakorlással meg fog történni, úgyhogy semmi baj. Viszont emellett alkalmazott komplexebb nyelvtani szerkezeteket, szóval hallottunk tőle. Igen, hogy az apróbb nyelvtani hibákhoz képest, viszont a szókincse nagyon, nagyon bő volt, és tényleg nagyon szépen beszélt, és hozzá tudott mindenhez szólni. Úgyhogy abszolút el tudta felettetni azt a néhány nyelvtani hibát, ami esetleg előfordult, és ugye, ahogy mondtad, nem azt nézik a vizsgáztatók, hogy most milyen hibákat vét a vizsgázó, hanem hogy mennyire jön át a folyamatos kommunikáció, mennyire tudnak bármilyen témáról, ami a vizsgán előfordulhat, beszélni. Visszahívom Joelt, hogy mesélj nekünk, hogy hogyan készült föl a vizsgára. Várjál. Jön is. Azt szeretnénk tudni, hogy hogyan készültél a vizsgára, az iskolai órákon kívül jársz-e külön órára, foglalkoztál-e külön, meg igazából azt is szeretném tudni, hogy igazi vizsgán is voltál-e már, vagy még csak majd most fog eljönni. Igazi vizsgán még nem voltam, igazából még csak most próbálok felkészülni az életem első nyelvvizsgájára. Az iskolai órákon kívül nincs külön tanárom, viszont rengeteg segítséget kaptam az angol tanáromtól, ezen kívül Marian nénitől. Ezen felül még rengeteg angol oldalt követek, ilyen újságcikkekkel kapcsolatban, meg... Milyen szoktál angolul olvasgatni, és videókat? Tessék? Milyen témákban szoktál angolul olvasgatni, és videókat nézni? Leginkább a videójáték téren szeretek tovább olvasni, különböző teóriákról és különböző új hírekről, amiket kihoznak a egyéb játékkészítő cégek. Leginkább ez a téma érdekel még jelenleg, de remélem később, ahogy komolyodok időről időre, a nagyvilágnak a témáiról is majd tudok később olvasni. Ja, ezt én is találtam, azt mondom, hogy az én fiam nálad 1 évvel idősebb, egy picivel idősebb, és ő is folyékonyan beszél angolul, és ő is hasonló témákban tájékozódik angol nyelven, sőt, csak angol nyelven tájékozódik néhány témában, nem csak ebben a témában, lassan most már mindenben, úgyhogy, de ezt a Krisztál
tőled is kérdezem, hogy ez megfigyelhető, ugye, hogy ez a korosztály most már szinte az információknak a nagy részét, igaz, az elején nyilván koncentráltan abban a témában, amik érdeklik őket, de később aztán kitágul ezeknek a témáknak a köre, angolul szerzik be, tehát angolul néznek videókat, angolul olvasnak, a social médiát is angol kis videókat néznek. Lehet érezni a kommunikációt. Életnek is ez a neve, hogy communicator level. Úgyhogy pontosan ez az a pont, amikor megindul a kommunikáció tulajdonképpen, és akkor azzal a szókincsel már hozzá lehet szólni ezekhez a hétköznapi témákhoz, és majd szépen tovább bővül. Így van egyébként a témafelépítés ilyen esernyőszerűen, hogy egyre több dolgot foglal maga alá, ugye az esernyő alá egyre több dolog fér be. Úgyhogy ahogy Joel is mondta, hogy telik az idő, akkor tágul ugye az érdeklődési kör, és akkor ezekkel az alapokkal szépen lehet haladni komplexebb, vagy esetleg több gondolkodást igénylő elvontabb témák felé. Úgyhogy én nagyon örülök ennek a tendenciának, szerintem ez csodálatos, hogy így meg lehet. Bátrabbak is szerintem, de így visszagondolva, amikor mi voltunk 15-6 évesek, és nyelvvizsgára mentünk, szerintem mi sokkal jobban féltünk egy ilyen megmérettetéstől, mert sokkal kevésbé volt a napjainknak a része az idegen nyelv. A másik pedig, amit a múltkor láttunk a C1 nyelvvizsgán is, hogy a kiejtésük, ez természetesen jön már egy szép kiejtés. Igen, mindenhonnan. Igen, Joelnek is lehetett érezni, ugye a hangképzésen, a tempóján, ugye az intonációt már milyen ügyesen használta érzelmek kifejezésére, ez egy jól megfelelt B2-t jelent, mert már nem hallottuk ugye az anyanyelvének a nyomait, annyira, mint akár mondjuk a B1-en jellemzően szoktunk még. Tehát ez is biztos, hogy azért van, mert jön a fülecskébe a sok input az internetről, és akkor így hozzá tud szokni, meg hát jó felkészítés volt mögötte, ez is biztos. Tehát amellett sem menjünk el, igen, hogy kell valaki, aki azért összegereblézi a tudást. Joeltól kérdezem, hogy tanulsz más nyelvet, beszélsz más nyelven, ami esetleg befolyásolhatta így az angol tudásod, vagy a nyelvtanulásodnak a sikerességét és a folyamatát? Az iskolában második nyelvem a spanyol, de más nyelvet nagyon nem beszélek. Igazából, hogyha elsősorban az angolra szeretnék fókuszálni, még ameddig gimnáziumban vagyok, de talán később, hogyha eljön annak is az ideje, akkor talán a spanyolt szeretném elsajátítani. Egy magasabb szintre, hiszen tanulsz spanyolul, úgyhogy valamilyen szinten. Oké, nagyon-nagyon köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, és igazából szerintem nagyjából sikeresen be tudtuk mutatni, hogy hogyan néz ki egy Language B2, azaz középfokú nyelvvizsga, és ugye buzdítunk mindenkit, és főleg a fiatalokat, hogy nagyon bátran, nyugodtan vágjanak neki a nyelvvizsgának, ne féljenek, hiszen ugye azért is fontos, manapság egyre fontosabb az, hogy minél fiatalabb korban akár megszerezzék a nyelvvizsgát, mert ugye ez a diplomához már nem szükséges a nyelvvizsga, viszont hogyha fiatalabb korban meg tudjátok szerezni a nyelvvizsgát, akkor a felvételi kör jelentős plusz pontokat tudtok kapni, a felsőoktatási felvételi kör jelentés plusz pontokat számít egy nyelvvizsga, ezért is érdemes minél hamarabb elkezdeni a nyelvtanulást is, és felkészülni magára a vizsgára, és látjátok, hogy akár 15 évesen is ilyen szép eredményeket el lehet érni. Úgyhogy még egyszer nagyon köszönöm nektek, hogy itt voltatok, elköszönök tőletek. És köszönjük Joelnek, és gratulálunk. Jó nyelvtanulást. Én köszönöm. Neked. És akkor én is szeretnék tőletek elköszönni, és hogyha szeretnétek még ilyen élő nyelvvizsgát látni, akkor írjatok nekünk, és nagyon szívesen összehozunk nektek akár egy B1 alapfokú nyelvvizsgát is, vagy ha szeretnétek még egy B2-t, vagy még egy C1-et megnézni, akkor írjatok, és állunk rendelkezésetekre. Illetve ezt az adást is természetesen később bármennyiszer vissza tudjátok nézni, és hogyha valaki éppen nyelvvizsgára készül, akkor érdemes előtte átnézni, hogy milyen részekből is áll a vizsga, mire kell leginkább figyelni. Úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és további szép estét kívánok mindenkinek. Sziasztok!